volt. Készüljetek el velem dolgozni. Azért vagyok ilyen fáradt, mert amúgy tök jó volt az estém. Tegnap jövök haza a munkából, szállok ki a liftből, és ott volt egy csávó, de nem néztem őt úgy igazán meg, csak köszöntem illedelmesen, aztán rohantam a kutyához. Kiderült, hogy ő az egyik Tinder meccsem. Pont tegnap töröltem le az összes ilyen társkeresőt a telefonomról, mert meguntam. De ő még pont az a személy volt, akivel átmentünk Instára beszélgetni. Úgyhogy mivel én nem ismertem őt föl a liftnél, ő viszont felismert engem, ezért csak úgy írt nekem a csávó a semmiből, hogy amúgy milyen bort szeretek. Hát mondom, az édes fehér mindig jöhet. És körülbelül egy ilyen óra múlva kopogtatott is az ajtómon, amit a szívinfarktust hozta rám. Itt már egyből felismertem amúgy, hogy ki az, de elég fura volt a szitu, úgyhogy a kukucskálon keresztül olyan 2 percig így néztük egymást, hogy most beengedjem-e vagy nem. Végül beengedtem nagy nehezem, Gáspri előkészítve. Jó volt amúgy, hál' Istennek tök jó fej volt. Annyi csak, hogy most jött ki nemrég egy hosszú kapcsolatból, és kicsit sokat beszélt a toxic exéről. Én meg így ültem és hallgattam, tudván, hogy én 1000-szer rosszabb lennék. Viccelek. Aztán simán elbúcsúztunk, hazament, nem volt semmi. Tök jó volt, laza volt. Majd miután elment, írt, hogy amúgy holnap lehet, hogy egy haverjával elmennek bulizni, hogy esetleg én nem megyek-e valamerre, mert akkor kocinthatnánk még egyet. Mondom, de véletlen megyek a lányokkal. Majd utána eszembe jutott, hogy a nap folyamán egy másik csávó is rám írt, egy tinderes gyerek, hogy megyek-e hétvégén bulizni, és neki is megmondtam, hogy hova megyünk, és ő is mondta, hogy kocintsunk egyet, úgyhogy remélem, hogy nem fognak egyszerre oda jönni. De tényleg milyen pici a világ. Mindig írt, hogy 1 kilométerre van tőlem a csávó, de nem gondoltam volna, hogy az épületemben lakik. Köszönöm, hogy velem tartottatok.